2022. április tája van. Elmentek, de valakik még mindig nem szállnak le rólam. Chomper like, és a másik csatorna shitpostelek. Mindig rendszeresen úgy csárol engemet, illetve társaimat is, mert nem értenek egyet azzal, hogy be kéne fejezni. Értesítést, shitpostelek. Profirodról Tantin, így is az vagy öregem. Válasz ki egy nevet és maradj annál, azt nem értem, hogy lehet így élni 17 évesen, olyan vagy mint Jabuku, csak nem pedofil. mert elkezdtek pócsárolni YouTube-on keresztül, de méghozzá egy olyan fajta felhasználóval, ami nem más, mint Genyomama. De Somebody kezdte el, de hát ne is beszéljünk róla, mert hát ő szó szerint Flagma 14 éves. És ráadásul ugló betájánál Chomper Life is teljesen megváltozott, ami befolyásolja nagyon is, hogy elkezdett sajnálkozni saját magán. A gyűlöletkeltés, illetve gúnyolódás. A felhasználási posztelek az a KineMeister telefonos alkalmazás segítségével vágta össze. És hát még mostanáig is föl vagyok háborodva erre a videóra, mert nagyon szörnyű.